Súlyos betegséggel küzd a halasi 10 éves Márta Debóra. Szülei, a rokonok, az ismerősök mindent megtesznek azért, hogy a kislány állapota javuljon. A család anyagi tartalékai azonban kimerültek, egyre nehezebben tudják fedezni a kezelések, gyógyszerek költségeit. Megdöbbentő volt számunkra, hogy gyerekként ilyen erős kezeléseket kap. És 2 hónap után nem lehetett ráismerni a gyerekre. Tehát egy fényképet mutatott volna, nem biztos, hogy megmondtam volna, hogy az én gyerekem. Hihetetlen. Márta László és felesége Gizella hónapok óta azzal kel és fekszik, hogy a család szemefénye Debóra súlyos beteg. Pedig banálisnak tűnő problémákkal kezdődött az egész. A kislány lábfájásában nem volt semmi szokatlan, ugyanis idővel elmúlt. Először azt mondták, hogy semmi, utána azt mondták, hogy luttalpas, utána röntgen és MR felvétel semmit nem mutatott, akkor autoimmunbetegség irányában kezdték vizsgálni, csak ugye minden itt hónapok az időpont, hónapok az eredmény, ugyancsak minden negatív volt, utána Lyme-korra vizsgálták, ugyancsak negatív volt, székletbaktériumokat tenyésztettek, baktériumkócokat kerestek, csak épp erre nem gondolt senki. Tehát amikor kizárták az autoimmunt és a Lyme-kort, akkor azt mondták, hogy a 2 legdurvább dolgot kizártuk. Hát nem. És akkor mi így magunktól felindultunk Pestre, és ott a második orvos, tehát összesen 9 orvos látta, Pesten fönt a második orvos megtalálta, hogy sajnos nagy a baj. Utána a biopszia, tehát a sarokcsontból indul ki a betegsége, és a harmadik kezelés utáni MR vizsgálat kimutatta, hogy a lágyrészek fel is már terjed kifelé, tehát valójában hiába kapja a kemoterápiát, a betegség is nem tudják megállítani. Mártáik mindent megtesznek Debóráért, aki nagyon küzd a betegség ellen. Édesanyja szerint a körülményekhez képest jól viseli a megpróbáltatásokat. Mi teljesen ki vagyunk, és annyira tudja, hogy jó, akkor anya, megyünk és kemó, hát, és amikor jön az állapot náluk, amikor a sejtek nagyon lemennek, és azt úgy hívják, hogy citopén, akkor mondja, hogy most citopén vagyok, és akkor megyünk, és mamával is megbeszéli, hogy most menni kell, mama. Teljesen. Tehát tényleg volt, hogy úgy szenvedett a bélgyulladásnál, hogy nap 24 órájában nem szólt semmit. Csak fogta a kezem, és azt mondta, hogy Istenem, meg azt, hogy anya, ez a betegség, ez egy szörnyeteg. Közben felébredt Debóra is, aki csatlakozott hozzánk. A 10 éves kislány bemutatta kedvenc kabaláját. Ez a kedvenc kiskutyád? Igen. Van-e neve? Hát a legegyszerűbb név. Mobs bácsi. A fajtája, meg mögé raktam, hogy bácsi. Kitől kaptad? Amerikából. Van egy amerikai cserediák, és akkor a szülei küldték Amerikából. És veled van mindig, igaz? Vele is alszol, gondolom, viszed magaddal mindenhol. Mobs bácsi. Debóra arról is beszélt, hogy miért is szereti a hóesést. Mindig azt szeretném, hogy legyen hó, és érdekes, jövünk haza, és elkezd esni a hó. Eddig minden alkalommal így volt szinte, hogy annyira szeretném, ha esne a hó, és jövünk hazafelé, és esik a hó. Volt, hogy aznap épp nem esett, de másnap meg már ekkora hó volt, amikor ébredtünk. És miért szereted a havat? Hát lehet ma embert építeni, meg szánkozni. A kislány megmutatta a szobáját, amelynek falát régi fényképek és a barátnők, osztálytársak üzenetei borítják. Ezt a legjobb barátnőmtől, a Lilitől. Nem tudom, van cica is. Igen, az is az Andi nénitől van. A szülők és a rokonok, barátok mindent elkövetnek a gyógyulás érdekében. A család anyagi tartalékai elfogytak, a kezeléseket folytatni kell. A gyógyszerek, vitaminok, gyümölcslevek nagyon-nagyon drágák. Annyi mindent próbálunk, amire már önmagában azt mondják, hogy biztos, hogy gyógyulást hoz, abból mi legalább 3 folyamatosan csinálunk, tehát étrendváltozástól kezdve mindent. Reméljük, hogy valami valóban hoz javulást.